A 91 éves korában elhunyt Lee Kuan Yew, Szingapúr alapítója és első miniszterelnöke, a libanoni Laudi Abilama alkotásainak fő témája. Képeiből a szingapúri Sana galériában rendeztek kiállítást, amely elsősorban közel-keleti, dél-kelet-ázsiai, indiai és kínai művészeknek biztosít bemutatkozási lehetőséget. A művészek számára eddig egyfajta tabu téma volt Lee Kuan Yew miniszterelnök figurája. Most azt látjuk, hogy néhány művész már elkezdett érdeklődni iránta. Remélem, hogy folytatják a munkát, hiszen Lee Kuan Yew inspiráló ikon, mondja a galéria vezetője. A Beiruttól keletre fekvő Bro-Mannában élő Laudi Abilama alkotásai fotók alapján készült szitanyomatok. Ő kulcsszerepet játszott abban, hogy ez az ország ma az, ami. Szingapúr főként abban hasonlít Libanonhoz, hogy multikulturális társadalom. De míg ő harmóniát tudott teremteni, nálunk sajnos tönkrementek a dolgok, mondja a libanoni művész. Lee Kuan Yew a gazdasági sikereket, a konfuciánus erények, a fegyelem, a rend, a nevelés diadalaként értelmezte a nyugati értékek felett. Sajnálatos módon egy olyan világban élünk, ahol bukott diktátorokat és tönkrement demokráciákat látunk, magyarázza Laudi Abilama. Minden összetört, és a semmibe tart. Fiatal libanoni nőként szükségszerűen találtam rá Lee Kuan Yew-ra, és szerintem mindenkinek el kellene gondolkodnia azon, hogyan működik a világ, és hogy igenis léteznek különböző politikai rendszerek és megoldások, mondja a művész. A libanoni Laudi Abilama kiállítása április 26-áig látható a szingapúri Sana galériában.